Minden anya számára, aki gyermekeinek imádkozik. Ne görgess tovább, hallgass meg ezt a szívből jövő imát. Drága mennyei atyám, gyermekeimet a te kezedbe ajánlom. Azokat a gyermekeket, akiket jobban szeretek, mint az életemet. Amikor nem tudok velük lenni, kérlek, te vigyázz rájuk. Amikor elindulnak a világba, és én csak imádkozhatok, Uram, kérlek, menj oda, ahova én nem tudok. Védd őket szereteteddel, tartsd távol a rossztól, és akadályozd meg, hogy a rossz szándék közel kerülhessen hozzájuk. Amikor félelem közelít, adj nekik bátorságot. Amikor elesnek, emeld fel őket. Amikor sírnak, töröld meg a könnyeiket. Még ha én tehetetlenül sírok is, Uram, kérlek, légy velük, egy pillanatra se hagyd el őket. Áld meg életüket ma, holnap és a jövőben, hogy örömben és békében nőhessenek fel. Ha te is szeretnéd a gyermekeidet Isten kezébe ajánlani, írd le, ámen. Oszd meg ezt az imát, hogy még több család részesülhessen áldásban.